Rendben, üdvözöljük kedves Vitoldot, ki megmutatja most nekünk, hogyan működik a mosógép. Igen, figyelj. Szóval benn van már a szennyes. Ezt követően. Igen. Jó, az kb. Elég lesz. Ez még eléggé tele van, szóval erre mondjuk így. És ez egyébként mi is, amit rá? Ez maga a mosószer, ettől lesz tiszta. És utána olyan. Az öblítő, ettől lesz jó illatú a ruha. Abból mindig egy kupaknyi. Ja. A süzelet, mondom, tele van nagyon. Ezért tettem ennyi mennyiséget, talán még egy kicsit rá is. Öntő. Ebből igen, ez így jó lesz. Becsukol. Lehajtol. Színes ruhák voltak? Színes ruhák voltak. Nagyjából fekete, de színes, jó. nekem az a színes. 3-as, színes póló, kis póló, ruha. És a 3-as felett a póló egy csíkkal. Ez a sima póló, tehát a fehér póló. És a póló 2 csíkkal. Ez azt mondom, a fehér ing. Ez pedig a világos vagy sötét, színes vagy sötét ing. Na mindegy, lényeg azt mondjuk, hogy ugye a 3-as kell. Rendben. 3-as fogod. Ezt a hangot elgörbíted a 3-ashoz. Ezt meg elforgatod a 400-ra. És vársz. Náli nem kell semmilyen csapot ilyenkor megnyitni.